Sziasztok! Az okostelefonok és a zenei streaming szolgáltatások elterjedésével alapjaiban változtak meg a zenehallgatási szokásaink. A 90-es és a 2000-es években, amikor éppen egy hordozható zenelejátszóra volt szükségünk, akkor a Discman vagy az iPod volt az elsődleges zeneforrásunk, a különböző csoda MP3 lejátszókról nem is beszélve, amelyek minősége az ipari hulladéktól a megfizethetetlen kategóriáig terjedt. Ellenben manapság azért már elég nis dolognak tűnik egy dedikált, hordozható zenelejátszó eszköz. Ennek ellenére még mindig viszonylag sok hi-fi gyártó termékpalettáján megtalálhatóak ezek a cuccok, nyilván azért, mert még mindig van rá egy egészséges igény a felhasználók részéről. Pedig hát a telefonunk mindent is tud, ami a mobil zenelejátszáshoz szükséges, vagy mégsem? Ennek fogunk utána járni a mai videóban bemutatásra kerülő DAP segítségével. Nos hát akkor kezdjük is el! A DAP, a Digital Audio Player, azaz a digitális zenelejátszó kifejezés angol rövidítése. A hordozható digitális zenelejátszók olyan elektronikus eszközök, amelyek képesek lejátszani és tárolni a nagyfelbontású zenéket vagy egyéb médiafájlokat. Sokféle digitális formátum, felbontás és kódolás létezik. Ezek többségét a legtöbb DAP kényelmesen le is tudja játszani, ami sajnos például az okostelefonokról nem mindig mondható el. A Hibi Digital M300-as DAP-ját elsősorban a Z-generációs userek számára fejlesztették ki. A Hibi Digital egyébként a Hibi almárkája. Ez az új termékcsoport nem kifejezetten az audiofileket célozza meg, de persze ez nem jelenti azt, hogy sokadrangú kérdésként kezelnék a hangminőséget, de az elsődleges cél inkább az volt, hogy egy sokoldalúan használható és olcsó eszközt hozzanak létre. Az M300-as alapvetően az iPod Touch által hagyott űrt szeretné betölteni, illetve konkurálni a Sony Walkman sorozatával. Ez utóbbit már is sikeresen teljesítette, mert az M300-as a maga $200 árával annyiba kerül, mint a legolcsóbb Sony NWA40-es Walkman, ami a tudását tekintve a fasorban sincs az M300-ashoz képest, de még a Sony NWA100-as is, ami legalább már valamennyire összehasonlítható az M300-assal, pontosan a duplájába kerül a Hibi DAP-jának. Szóval az árazását tekintve kétségkívül nagyon is potens kis eszköznek tűnik az M300-as. Na de nézzük is meg közelebbről, hogy miről is van szó. Az M300-as egy egyszerű kartondobozban érkezik, egy USB-A/USB-C kábel és némi dokumentáció kíséretében. A mai trendeknek megfelelően töltőfejjel nem találkozunk. Az M300-as kijelzője egy 4 incses 1280x640 pixel felbontású IPS panel, amelyet gyárilag felragasztott fólia véd a karcoktól. Ezt a fóliát nem is érdemes eltávolítani a DAP-ról, mert a kijelző üvegének a felületkezelése nem éppen a legmodernebb Gorilla Glass, tehát fólia nélkül viszonylag könnyen karcolódhat. A kijelző betekintési szöge nagyon jó, a színek oldalnézetből egyáltalán nem invertálódnak. A megjelenítő erős napfényben is viszonylag olvasható marad, de a fényerejét nekünk kell manuálisan szabályozni. A kijelző mérete egyben determinálja is, hogy egy meglehetősen kompakt eszközről van szó. A 113 mm-es hosszúság, az 58 mm-es szélesség és a 13 mm-es vastagság valóban nem fog egy péklapátot a szőnyeg szélére állítani letolt gatyával, és amellett, hogy kényelmesen elfér a zsebünkben, a 136 g-os tömegesen vészes. A ház alumíniumból készült, amelyet CNC-vel munkáltak meg. A készüléket kézbe véve az egész nagyon robosztus, merev és semmi nyikorgás vagy recsegés-ropogás nem tapasztalható. A hátlapon is egy üvegpanelt találhatunk, ami természetesen instant új lenyomatmágnes.
Az M300 bal oldalán találhatjuk a microSD kártyafoglalót, amelyet egy gumifedél véd a zsebpiszoktól. Ide maximum 2 terabájtos kártyát dughatunk, amely még úgyis meglehetősen nagy háttértár, ha az egész zenekönyvtárunk nagy felbontású zenékből áll össze. Minden esetre az az 1 terabájtos kártya, amely jelenleg az M300-asban héderel, bőven elég arra, hogy a teljes zenei könyvtáram kényelmesen elférjen rajta, és még maradt is olyan 400 giga szabad hely, szóval elég is lesz egy darabig a rendelkezésre álló tárkapacitás. A készülékház felső érén csupán 2 mikrofon kapott helyet, amelyekkel elég jó minőségű felvételek készíthetők. A jobb oldalon felül egy állapotjelző ledet találhatunk, amely a töltés, illetve a lejátszás tényét jelzi ki. Alatta egy bekapcsoló gomb, azután pedig egy kétállású fizikai hangerőszabályzó található. Ezt követi a kombinált lejátszás és előreléptetés gomb. Az előző számra ugrást a lejátszás gombra való dupla kattintással abszolválhatjuk, amely funkció a legutóbbi szoftverfrissítéssel került bele a lejátszóba, mert előtte gyakorlatilag fizikai gombbal nem lehetett az előző számra vagy az éppen játszott szám elejére ugrani. Ez a gomberrendezés alapvetően nem sikerült valami ergonomikusra. Nem mondom, hogy nem szokható meg, de szerintem a lejátszás a legfontosabb fizikai gomb, aminek jól elkülönítettnek kellene lennie, hogy vakon is könnyen kitapogathassuk. A jobb oldali él alján még egy tolókapcsolót is találhatunk, amelyet szabadon konfigurálhatunk, de alapból a gombzár van ráprogramozva. Az M300-as alján egy 3,5 mm-es single-ended fejhallgató kimenetet és egy USB-C csatlakozót találhattok. Természetesen ez utóbbi csatlakozó képes OTG módban is működni, azaz akár külső DAC-ot is csatlakoztathattok a DAP-ra, de erről majd egy kicsit később. Az USB-C csatlakozó mellett még egy külső hangszóró is helyet kapott, szóval de lehet fejhallgató nélkül is tartalmat fogyasztani, csak nem igazán érdemes, mert ez a hangszóró bizony elég vékonyka hanggal rendelkezik, még az átlagos mobiltelefon hangszórókhoz képest is. Persze, hogyha nagyon muszáj, azért egy podcastet meg lehet vele hallgatni. Az M300-as Android 13-as operációs rendszert futtat, amely viszonylag frissnek tekinthető. Az előbb példaként felemlegetett Sony NWA100-as például csak Android 9-el rendelkezik. A rendszer természetesen a Hibi egy kicsit a hardwarehez szabta, de alapvetően stock Androidról van szó. Nagyon üdítő látni, hogy nincsenek bloatware-ek, azaz feleslegesen előre telepített szoftverek. Ebből kifolyólag a Hibi Music névre hallgató zenelejátszó alkalmazáson kívül kapunk még egy naptár alkalmazást, egy hangrögzítőt, képgalériát, böngészőt, FM rádiót, számológépet, órát, fájlkezelőt és természetesen a Google Play Store alkalmazásboltot is. Ez utóbbit használva, ami egy normál androidos telefonra feltelepíthető, az erre az eszközre is. Például az összes streaming platforma, a Tidal-től, a Spotify-ig, az Amazon Music-tól, az Apple Music-ig. És persze a YouTube, a TikTok, a Facebook, meg minden hasonló dolog is, mondjuk például pont ezeket soha nem telepíteném fel egy zenelejátszóra, hiszen egy ilyen eszköz egyik erőssége szerintem az, hogy nem vonja el a figyelmünket fél percenként a lényegről, a zenehallgatásról, és akkor is kiváló társ lehet, ha egy kis social media detoxra vágyunk. A hardware oldalon is alapvetően elég jól el van eresztve ez a kis lejátszó. A DAP szíve egy Snapdragon 655-ös SoC, amely mellé 3 GB RAM-ot és 32 GB háttértárat pakoltak a Hibi mérnökei. Oké, biztos nem fogtok vele AAA-s FPS-eket játszani, de a rendszert viszonylag gördülékenyen elviszi, nincsenek különösebb döccenések az oprendszer működtetése közben. A csomag része még a kétsávos Wi-Fi és a Bluetooth 5.0-ás vevő is. Ez a Bluetooth vevő képes LDAC, AAC, SBC és a legújabb szoftverfrissítésnek köszönhetően aptX támogatásra is. Szépen együtt is működött az Apple AirPods fülesemmel, és végre ki tudtam próbálni az LDAC kodeket is a Sony WH-1000XM4-es fejesemmel. Ugye az iPhone ezt a kodeket nem nagyon támogatja. Szóval az LDAC kodek is kiválóan működött az M300-assal, amely a megfelelő beállítások és környezeti feltételek megléte esetén akár CD minőségű, veszteségmentes hangot is képes továbbítani a fejhallgatónkra a veszteséges tömörítésű nagy felbontású források mellett. Mivel a Sony WH-1000XM4 továbbra sem egy elviselhető
hangú fejes a számomra masszív elhúzás nélkül, ezért most ilyen kodek összehasonlításban nem bocsátkoznék. A kapcsolat minden esetben stabil volt, bár az Apple AirPods hajlamos volt elveszíteni a szinkront a két oldal között, ha nagyon messzire eltávolodtunk az M300-astól. Ez utóbbi nem hiba, csak egy észrevétel, mert már az is csoda, hogy az AirPods egyáltalán hajlandó normálisan együttműködni egy nem Apple által gyártott eszközzel. Az akkumulátor 2000 mAh, amely segítségével a lejátszó több mint 29 óra valamire képes. A brosúra úgy fogalmaz, hogy 29 plus hours uptime, amely nem kicsit félrevezető, mert az uptime ugye az üzemidő, de nem feltétlenül azt jelenti, hogy mennyi a maximális lejátszási idő, ejnye hibi, azért a technikai paramétereket ennél precízebben kellene közölni, például a számokat kontextusba helyezve. Tapasztalataim szerint körülbelül 2-8 órás munkanapot lazán le tudok vele hozni egy töltéssel, ha nem nyomkodom a cuccot, ami nettóban olyan 10-12 óra folyamatos zenelejátszás jelenthet, ami azért elég messze van a több mint 29 órától, de amúgy kevésnek sem mondhatnám. A hangkeltésért a Cirrus Logic CS43131-es chip felel, amely egy kombinált DAC és fejhallgató erősítő egy tokozáson belül. Bár ez a szám sincs kontextusba helyezve, ismét ejnye-bejnye hibi, de az M300-as maximális kimeneti teljesítménye 103 mW, a névleges kimeneti feszültsége pedig 1,4 volt RMS. Na most, mivel még azt sem közölték, hogy milyen impedanciájú terhelés esetén igazak ezek az értékek, csak feltételezni tudom, hogy 32 ohmról van szó, mert általában ez az az érték, amire az ilyesmit mérni szokták. Annak ellenére, hogy ez a 103 mW első ránézésre nem tűnik soknak, de a korábban említett kétszer drágább Sony oldalankénti 35 mW-jához képest az előny elég jelentős. Ebből kifolyólag az M300-assal azért már viszonylag sokféle fejest meg tudunk hajtani. Például kevés olyan fülmonitor létezhet, amelyet ne lehetne vele vörös izzásig küldeni. De még a HiFiMan Edition XS planár fejesemet is képes volt kellő hangerővel megszólaltatni. Ez utóbbi esetben a hangerőt az éppen hallgatott felvételtől függően olyan 50 és 80 közé kellett állítanom, ugye egy 100-as skáláról beszélünk, és érzésre a hangerőváltozás is logaritmikus, tehát az a maradék 20 egység még mindig viszonylag elégséges tartalékot jelenthet. A hangerőállítás érdekessége, hogy két helyen is lehet állítani. Először is van az úgynevezett média hangerő, ami vezetékes fejhallgató használata esetén amolyan előerősítésnek vagy gainnek felel meg, illetve a Bluetooth fejesek és a csatlakoztatott külső DAC-ok esetén kizárólag csak ez a csúszka állítja a hangerőt. Aztán van egy mesterhangerő szabályzó is, ami, ahogy az előbb említettem, 100 lépésben állítható be. Amikor a fizikai gombokat használjuk az M300-as oldalán, akkor vezetékes felhallgató esetén ezt a mesterhangerőt állítjuk, Bluetooth felhallgató vagy külső DAC esetén meg csak a média hangerőt, szóval érdemes odafigyelni, hogy ha vezetékes fejest használtok, akkor a média hangerő mindig a maxon legyen, különben előfordulhat, hogy nem szólal meg elég hangosan a cucc, hiába tekeritek a mester hangerőt koppanásig. Ez gondolom valami androidos limitáció per hülyeség miatt lett ennyire túlbonyolítva, de hát ez van. Igazából megszokható, és az M300-as meg is jegyzi a csúszkák állását, tehát valójában nem kell erre olyan sokszor odafigyelni, csupán csak nyomogatni a készülék oldalán a hangerőszabályzókat. Na és akkor forduljunk is rá az eszköz hangjára. Ami először meglepett, hogy ilyen szerény összegért mennyi hangot kapunk a szó legjobb értelmében. Egy kicsit talán unalmas az összkép, hiszen az M300-as a végletekig kiegyensúlyozott, a hangjában nincs semmi kiugró, meglepő vagy izgalmas. Szép, nyugodt és kiegyenlített a hangzás összképe, és még egy érzékeny fülmonitorral hallgatva sem hallható semmiféle alapzaj. De mindezekből kiindulva nehéz is bármit mondani róla. Mindenesetre a Hibi hangügyileg elég jó munkát végzett, és ha valakinek egy kis fűszerre vagy mókára lenne szüksége, akkor még mindig lehet DSP-t vagy EQ-t használni, a vas erőből megoldja. De szerintem ezek nélkül is teljesen vállalható és élvezhető a cucc hangja. Persze, amikor a Chord Mojo 2 mellé raktam, akkor hallani lehetett, hogy a Mojo némiképp dinamikusabb alul,
Kissé izgalmasabb és élettelibb a közép- és felső tartományban, valamint a részletek és a térábrázolás terén is szofisztikáltabb. De ugye a Mojo 2 csak egy hordozható DAC amp, ami önmagában nem képes zenélni, és amely jóval több, mint a duplájába kerül az M300-asnak, szóval törvényszerű, hogy jobban is szól. Összességében, ha valamiben nem tudok belekötni, az az M300-as árérték aránya és az ehhez tartozó hangminőség. Persze azért ne ragadtassuk el magunkat, mert $200 továbbra sem árul senki $2000 hangot. Na és akkor nézzük meg, hogy mi az, ami nem tetszett. A legnagyobb rend magát az Android rendszert illeti, amely alapvetően alkalmatlan nagyfelbontású zene lejátszására. Az Android hangkezelő alrendszere ugyanis mindent 24 bitre és 48 kHz-re konvertál. Persze ez a limitáció különféle third-party hackálásokkal megkerülhető, és ezt teszi például a Hibi saját zenelejátszó alkalmazása, a Hibi Music is, vagy akár az USB Audio Player Pro alkalmazás is, ami nekem a személyes kedvencem ezen a platformon. Ezeken az alkalmazásokon keresztül például Tidal-t is lehet streamelni BitPerfect módon, mind a fejhallgató kimenetre, mind külső DAC-ra. Ám ha például a natív Tidal alkalmazást használnátok, akkor a külső DAC-ra az M300-as mindent felskálázott 24 bit 192 kHz-re, ami egyébként a jobbik esetben mégsem egy BitPerfect megközelítés. Gyanítom, hogy a beépített DAC-ra is mindent felskálázva tol ki, de sajnos ezt nem tudtam leellenőrizni. Ami engem még ennél is jobban elszomorított, hogy a Roon Remote és a Roon Arc alkalmazások kizárólag 24 bit 48 kHz-en voltak hajlandóak megszólalni, annak ellenére, hogy elméletileg még a dedikált DAC-ot is érzékelik a lejátszóban. Hogy ez is az Android miatt van-e, vagy ehhez a Roon Labs-nek kellene valamit kijavítania, esetleg a Hibinek, azt pontosan nem tudom. Minden esetre az, hogy egy ilyen szoftver, mint a Roon, vagy mondjuk egy natív Tidal alkalmazás nem képes BitPerfect módon kihasználni ezt a lejátszót, és ennek a problémának a megoldása csak mindenféle kerülőutakon lehetséges, azért az elég gáz. Hangsúlyozom, hogy ha a Tidal-t például a Hibi Music alkalmazásba, az USB Audio Player Pro alkalmazásba, vagy akár a PowerAmp appba integrálva használjátok, akkor képesek lesztek BitPerfect módon streamelni egy külső DAC-ra, és valószínűleg a beépítettre is, mert ezek az alkalmazások képesek kikerülni az Android Audio stackjét, és direktben meghajtani a DAC-ot. Szóval valószínűleg ez olyan kompromisszum, amelyre én csak mint iPhone tulajdonos csodálkozom rá, de gyaníthatóan az Android telefonon streamelő hifisták már találkoztak ezzel a problémával. A gyári Hibi Music alkalmazás elég funkciógazdag, sőt a Hibi Remote funkció segítségével a hifirekbe kötött M300-as akár kényelmesen a kanapéról is irányítható egy okostelefon segítségével. A probléma ezzel csak az, hogy kizárólag az M300-on tárolt zenéket tudjátok a távvezérléssel lejátszani, és például a Tidal-t nem. Szóval a Hibi Music alkalmazásban minden elképzelhető paraméter részletesen bekonfigurálható, a parametrikus EQ és az MS-EB névre hallgató DSP-vel parádésan könnyen módosítható a hangzás, de egy kezdő usernek egy kissé ijesztő lehet a sok kapcsoló és beállítás. A felhasználói felület is lehetne egy kicsit modernebb, de ez persze már csak szőrszálhasogatás a részemről. Ami ennek a DAP-nak az előnye, az egyben a hátránya is, mégpedig a mérete. Nagyon jó, hogy ilyen kicsi, de sajnos emiatt a kijelző is kicsi. Ez persze alapvetően nem probléma egy Z-generációs usernek, akinek a Hibi ezt a lejátszót szánta, de az én X-generációs szemeimnek sajnos a feliratok a kijelzőn már túl kicsik. Természetesen, mivel Androidról van szó, ezért a rendszer szinten fel tudjuk nagyítani a betűket és a felhasználói felület elemeit, csak ugye ez egyben azt is jelenti, hogy egyszerre sokkal kevesebb információ fér el a kijelzőn. Mivel ez egy zenelejátszó, tehát a kijelzőt csak addig kell bámulni, amíg a zenét elindítjuk, így ez azért nem egy katasztrofális probléma, de mindenképpen olyasmi, amiről szót kellett ejteni. Ami viszont konkrétan csalódás, az az FM rádió. Az érzékenysége pocsék, és csak a nagy jelszinttel sugárzó helyi adókat lehet vele úgy, ahogy befogni. Azt sem értem, hogy miért csak 7 programot lehet benne tárolni. Úgy értem, hogy ennek a pár bájtos információnak azért jutna elég hely az M300-as 32 gigás háttértárolóján. Az a helyzet, hogy ez a
néhány ezer forintos Reticus rádió rommá veri az előbb említett dolgokban, szóval véleményem szerint teljesen felesleges volt beletenni ezt a funkciót úgy, hogy még ezt a szintet sem éri el, továbbá nekem az FM rádió nem is tűnik kifejezetten Z-generációs feature-nek. Összességében a Hibi Digital M300-as egy remek és sokoldalú hordozható zenelejátszó, és $200 szerintem nagyon sokat kapunk, hiszen a viszonylag friss Android rendszerre azt telepíthetünk, amit csak szeretnénk. A hangja és az összteljesítménye remek összhangban van a cucc árával. Ellenben van benne néhány dolog, amin azért lehetne csiszolni, ezek egy része szoftveres, tehát viszonylag könnyen megoldható. Nekem a UI és UX szempontjából a Roon az etalon, szóval nyugodtan lehet tőlük lopni, ha zenelejátszó szoftverről van szó. Mivel ez a Hibi első dobása ezzel az új almárkával, ezért úgy gondolom, hogy így elsőre a végeredmény teljesen vállalható lett. Én biztosan a földhöz vertem volna magam örömömben, ha egy ilyen cuccot birtokolhattam volna közel 20 évvel ezelőtt, amikor ennek a műfajnak a csúcsa számomra egy Meizu M6 SL MP3 lejátszó birtoklása volt. Igaz, úgy emlékszem, hogy abban még az FM rádió is elég használható volt, és a beépített Wolfson DAC chip az akkori átlag fölé emelte hangminőség terén is, na de elég is mára az MP3 lejátszó nosztalgiából. Ennyi mára, ha van véleményetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor azt osszátok meg a videó alatt, vagy a csatornám Discord szerverén. Ha szeretnétek még sok hasonló tartalmat látni, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót, illetve iratkozzatok is fel a csatornámra, amennyiben ezt még nem tettétek meg. A csatornát támogathatjátok Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n. Ezeken felül közvetlenül a YouTube-on keresztül is küldhettek adományokat a videóm ablaka alatti szuper köszönetgomb segítségével. A kapcsolódó linkeket mindig megtalálhatjátok a videóim leírásában. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket, nem sokára újra jelentkezem.